A tavalyi év újdonsága volt, hogy a korábbi bélyegzős kiskönyv helyett ez a plasztik kártya váltotta fel a vadászjegyet. Ennek érvényesítése minden évben feltétele a fegyvertartási engedélynek és a vadászatnak. Erre pedig január 2. hetétől nyílt lehetőség a Kamara-Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei szervezeténél is. Ez volt például az egyik nagy feladatunk a tavalyi évben, ennek a átvezetése, a kiosztása, a lekoordinálása, ez egy igen komoly munka volt, hiszen 4300 vadásznak kellett ezt a kártyát odaadnunk. Most már ugye ezeken a kártyákon nincsen bélyeg, nincsen semmilyen ismertető jel, amiből lehetne látni, hogy meddig érvényes, hanem egy internetes felületről lehet lekérdezni. Aki most lekérdezi a birtokában lévő vadász kártyáról, hogy érvényes-e, azt fogja tapasztalni, hogy mondtam is, hogy február 28-ig, illetve február utolsó napjáig érvényesek. Onnantól kezdve viszont csak annak lesz érvényes, aki kiváltja a vadászjegyét. Hivatalosan nincsen korlátozva törvényileg, hogy ezt nekik március 1-ig meg kell tenni, hiszen megtehetik bármikor évközben is. Viszont aki nem vált, aki március 1-ig az új vadászjegyét nem érvényesíti, azt a rendőrség megkeresi, hiszen a vadászjegy előfeltétele a fegyvertartási engedélynek, és ha nincsen vadászjegy, akkor a fegyvertartási engedélyt is bevonják. Nyilván emiatt úgy is terjedt el, és ez is a gyakorlat, hogy február utolsó napjáig ki kell váltani az új vadászjegyet. Ez pedig mindössze legfeljebb 10 percben, idén már online is megtehető. A 2024-ig érvényes vadászjegy az ügyfélszolgálat.omvk.hu oldalon ügyfélkapun keresztül váltható ki. Aki viszont úgy gondolja, hogy szívesen bejönne hozzánk kicsit megnézni a székházat, kicsit beszélgetni velünk, vagy csak egyszerűen neki ez a kényelmesebb, akkor azt nagyon nagy szeretettel várjuk munkanapokon a irodai épületébe, csak úgy, mint eddig. Annyival gyorsabb az ügyintézés, hogy már most nem kell bélyeget ragaszgatni, nem kell új vadászjegyet kiállítani, hanem hogy hagyja a vadászkártyát egy pillanat alatt, ugye megtörténik ennek az érvényesítése. A vadászjegy ára az utóbbi években 20.000 forintról 25.000 forintra emelkedett, míg a felelősségbiztosítási díj 1.000 forint helyett immár 3.000 forintot tesz ki. Így az előző évekhez képest összesen 7.000 forinttal kell többet fizetni a vadászjegy érvényesítéséért. Az előző évre érvényes jegy február utolsó napjáig jogosít vadászatra.